Csak a szótanulás ne lenne olyan nehéz. A szótanulás talán az egyik legnehezebb a magyar nyelvben. Miért? Mert kevés nemzetközi szót használunk. Igen, mondhatnám azt is, hogy kevés internacionális szót használunk, de egy átlag magyar ember sajnos, vagy nem sajnos, az internacionális szó magyar megfelelőjét használja. Sajnos, mert több szót kell megtanulnod, nem sajnos, mert ettől olyan szép a magyar nyelv. És ha valaki tényleg megtanulja, az büszke lett magára. Csak a szótanulás talán olyan nehéz. És ha azt mondom, hogy van egy olyan módszer, amivel nagyon könnyen és nagyon sok szót megtanulhatsz, nem hiszed? Gyere, bebizonyítom. Sziasztok, Sziszi vagyok, a legjobb magyar tanár az interneten, aki nem hiszi, járjon utána. Sokfajta memorizálási technika van. Na, végre néhány internacionális szó. Szóval sok technika van, mint például a híres Method of Loki, akronímek, rím és zene használata, és még sok más. De ami úgy gondolom, igazán jól működik. Nem igaz. Várjál, mindjárt mondom, ne légy türelmetlen. A legtöbb memotechnika az asszociáción alapszik, például a Loki is erről szól. Mit is jelent az asszociáció, nagyon egyszerűen fogalmazva? Azt, hogy valamit egy másik valamihez kötünk, kapcsolunk. Egy dologról egy másik dolog jut eszünkbe. Például, amikor egy bizonyos illatot érzel, arról valamilyen emlék jut eszedbe. Például a rózsa illata engem a gyerekkori házunk kertjére emlékeztet. A forradbor illata a karácsonyra emlékeztet. A lángos a Balatonra emlékeztet. És így tovább. Oké? Okay? Na, most pontosan ezt fogjuk csinálni a magyar szavakkal is. Asszociációkat fogunk használni, hogy megtanuljuk őket nagyon könnyen és maradandóan, de nem akármilyen asszociációkat fogunk használni. Hasonló jelentésű és kinézetű szavakat fogunk használni, olyan szavakat fogunk találni más nyelvekben, amelyek magyar megfelelője hasonló, vagy épp teljesen azonos jelentéssel bír, és ráadásul hasonlóan néz is ki. És most nem a televízió, internet, rádió és hasonló szavakra gondolok, oké? Okay? Hanem a mindennapi életben gyakran használatos magyar szavakra, amiket sokszor nem is mernénk például indoeurópai szavakkal összekötni. Mert hát azok a szegény magyar szavak valami protouráli, vagy mifene sosem létezett nyelvből származnak. Mindegy, a mi szempontunkból tök mindegy, hogy honnan vannak, mert minket az érdekel, hogy könnyen megtanuljuk őket. Kipróbáljuk? Mit gondolsz? Mit jelent az, hogy a nyaklánc a földön van? Nem tudod? És ha megnézed közelebbről, nézzük először a nyaklánc szót. Találsz-e olyan szót, például az angolban, ami hasonlóan hangzik, ha nem is ugyanúgy, de legalább hasonlóan? Azt mondom, necklace. Na ugye? Most vizsgáljuk meg a földönt. Először is hadd mondjam el, hogy ennek a szónak két összetevője van. Oké? Föld, ön. Esetleg valami tipp? És azt mondom, föld az field, az önszuffix pedig megfelel az angol on prepozíciónak. Szóval a mondat azt jelenti, hogy the necklace is on the field. Hát, majdnem. Oké, nyilván ennek angolul úgy lenne értelme, hogy the necklace is on the floor. De azért még nincs messze a két jelentés, hiszen a floor és a field is a lábunk alatti területet jelöli, igaz? Ráadásul azt is megtanultad, hogy a magyar önrag az az angol on prepozíció. Ezek is hasonlók, nem igaz? Annyi a különbség, hogy míg a magyar a névszó végére teszi a ragot, az angol a névszó elé különírva. De tovább megyek. A nyaklánc két szóból áll, vagyis összetett szó, nyak, lánc. A nyak az nek, a lánc pedig a lészhez köthető. 3 az egyben. Megtanultál 3 szót? Nyaklánc, nyak és lánc. Oké, szóval így működik az én asszociációs módszerem. Tetszik? Akkor iratkozz fel a csatornámra, lájkold a videót, hogy legyen kedvem újabb videókat csinálni neked. Kövess az Instagramon, ahol rövid videókat, tippeket és sok mást osztok meg. Csak a szótanulás ne lenne olyan nehéz. Csak a szótanulás ne lenne olyan nehéz.
Csak a szótanulás ne lenne olyan nehéz. Csak a szótanulás ne lenne olyan nehéz. Csak a szótanulás ne lenne olyan nehéz. Csak a szótanulás ne lenne olyan nehéz. Csak a szótanulás ne lenne olyan nehéz. Csak a szótanulás ne lenne olyan nehéz.